Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet tudni az X-ről, hogy van ő, egyáltalán gondol-e rátok, vagy hogyan gondol, érez-e még valamit. Szóval, hogy mi van az Excel, ma ez a kérdésünk, és kezdjünk is hozzá. Tehát a kérdés az, hogy mit tudhatunk meg az X jelenlegi helyzetéről. Az Excel mi van most? Úgy látom, hogy viharos időket él meg most. A gondolatai és a belső világának a középpontjában egy számára igen fontos személy áll. Az lehettek akár ti is, de lehet valaki más is, lehet a jelenlegi kapcsolata, mert hogy itt egy kapcsolattal összefüggésben, hogy az mit mondott, mit mond, de az is lehet, hogy például itt egy édesanyáról van szó, aki mondjuk vélemény nyilvánított valamikor neki arról, hogy egy kapcsolat az milyen, hogy például az, hogy egy házasság az sosem jó, meg ne házasodjál meg szóval akár ilyen is lehet, szóval bármi, az a lényeg, hogy ő most nagyon, hát nem kellemes az, amin keresztül megy, mert vannak neki olyan gondolati emlékei, amelyek nem a kellemesebbik oldalát mutatják az életnek. Na, lássuk akkor, hogy mit mutat itt ez a halál még, mit tudhatunk meg erről többet. Bizony, itt erre az is lehetséges, hogy azért éli meg ilyen nehezen a mostani időszakát, mert, mint mondtam, akár ez a régi, vagy ez a kommunikáció, ami régebben elhangzott, vagy mostanában hangzik el, az arról szól, hogy az ő érzelmei azok nem őszinték, illetve nem viszonozzák az ő érzelmeit, és ebből arad a félelme, a féltékenység is ebből ered, úgyhogy az érzéseinek az őszintességével, annak az őszinte viszonzásával van összefüggésben ez a viharos időszak, amit most átél, de tulajdonképpen nem ezzel van, hanem azzal van összefüggésben, csak ezt így nem gondoljuk végig, hogy valahol valamikor ő neki valaki valamit mondott, és ezt ő készpénznek vette, és ezt ő elhitte, és magáévá tette, és nem kérdőjelezi meg. Holott itt azt is mutatják a lapok, hogy itt vannak tiszta érzések, és akkor itt mondom azt, hogy innen erednek például a kisebb rendűségi, meg kis érzések és a kis hitűségek, az önbecsülési problémák, hogyha valahol valamikor nekünk olyat mondtak, amit mi magunkra is igaznak gondoltunk, és ezt nem tesszük le. Na ebből erednek az önbecsüléssel kapcsolatos problémák, és ő most egy ilyenen megy keresztül, konkrétan az, hogy ő nem hiszi el azt, hogy ő szerethető, vagy az, hogy ő képes tisztán és őszintén szeretni. Itt bármelyik lehetséges. Megnézzük még ezt az özvegyasszonyt, hogy mit tudhatunk meg erről. Elképzelhető, hogy ez a kijelentés, amit az előbb példaként is felhoztam, ez úgy hangzott el, hogy annak a személynek a saját vágyai, a beteljesületlen vágyai miatt mondta ezt, és nagyon gyakran előfordul, hogy ilyen
körülmények között elhangzott mondatokat hiszünk el valóságnak. És ezeket mondom én azt, hogy ilyen belső gyermeki sérülések, ilyen belső sérülések, amelyeket egész egyszerűen lehet korrigálni, lehet kitisztítani, csak mint ahogy mondtam az előbb is, hogy mi magunk nem gondoljuk ezt így végig. Ezt eszünkbe sem jut, hogy például, hogy honnan ered egy hitünk, az, hogy így vagy úgy kell viselkedni, így vagy úgy kell élni, vagy hogy a másik ezt meg ezt gondol rólunk, ez meg sem fordul a fejünkbe, hogy vajon miért gondoljuk ezt, vajon honnan ered ez a gondolatunk, vajon kitől hallottuk, és hogyha ezt így utána járunk, akkor tulajdonképpen ez a belső gyermek gyógyításának a kezdő lépései, és például, hogyha ezt így végigcsináljuk, vagyis elkezdjük csinálni, akkor így tudjuk magunkat felszabadítani ilyen tévképzetek alól, ilyen önbecsülési problémák alól, mint ami itt is látszik az ő részéről. És megnézzük akkor, hogy mit lehet tudni arról, hogy veled kapcsolatosan ennek az ex-nek milyen gondolatai vannak. Tehát a kérdés az, hogy ez az ex hogyan gondol a nézőre, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, hogy gondol a nézőre ez az ex, hogyan gondol. Hogyan gondol a nézőre ez az ex? Mondom én, hogy itt nagyon fontos az ő kis hitűsége veled kapcsolatosan is, mert egyébként ő nagyon is hűséggel és nagyon kitartóan emlékszik vissza a kettőtök kapcsolatára, sőt, még azt is mondhatnám, hogy lehet, hogy sajnálja is azt, hogy jelenleg nem vagytok együtt, illetve hogy ezt így meg kellett szüntetni, vagy megszűnt, és tele van kétséggel, hogy hogyan, vagy lesz-e tovább, vagy hogyan lesz tovább. Na megnézzük itt a tolvajt, mert ez azt is jelentheti egyébként, hogy a kettőtök kapcsolata nem egy felvállalt kapcsolat volt, és ez akár problémát, szomorúságot, nehézséget, fájdalmat okozott, a találkozások és az együttlétek is, pont emiatt, hogy nem egy felvállalt volt, de ha nem erről van szó, akkor viszont arról, hogy ő rosszul érzi magát a találkozások hiánya miatt. Megnézzük itt a féltékenységet, hogy mit tudhatunk meg itt a féltékenységről. Milyen félelem ez? Mint ahogy mondtam már, ő neki itt láthatóan nagy önbecsülési problémája van, alulértékeli magát, lebecsüli a saját értékeit, és bizony azt is gondolja, pontosan ebből kifolyólag, hogy ő nem alkalmas hozzád, nem megfelelő partner a számodra, és ez mondjuk így, hogy újra és újra ezen győzködi magát, és ez nem megy át neki. Szóval próbálja ő magát ezen győzködni, de nem tudja elhinni. Valahogy ilyen kicsit skizofrén ez az egész, hogy megpróbálja meggyőzni magát arról, hogy abszolút nem vagyok jó neki, én abszolút, de valahol a lelke meg a tudata mélyén tudja, hogy de az jó lehetne, és ezzel szembe megy. De ennek az oka lehet az, amit az előbb is mondtam, hogy ő neki egy olyan téves berögzülése van, amit valamikor valahol hallott, és magáévá tett gondolatot, és ebből
eledeztetve próbálja lebeszélni magát rólad, de megnézzük akkor, hogy milyen érzései vannak ennek az exnek a nézővel kapcsolatosan, mit érez ez az ex a néző iránt, mit érez iránta, mit érez iránta. Mit érez az ex néző iránt? Hát végtelenül szomorú, az biztos. Olyannyira, hogy egyes esetekben, hogy szinte ebbe bele is tud betegedni, más esetekben viszont a szomorúsága őt arra ösztönözte, vagy ösztönzi, hogy a szokásait mondjuk ahhoz a jelen helyzethez igazítsa, ami van. De hát ehhez a téveszméhez, amit ott az előbb is láttuk a gondolatában, hogy te nem vagy már az élete része, és így a saját érzéseit is próbálja megint a gondolatával lenyomni, hogy ettől még ez az igaz, mert valaki azt mondta, és még nem is biztos, hogy tudja, hogy ki mondta neki, hogy te nem érdemelsz ilyet, te nem vagy elég jó neki, te mit keresni valód lenne neked ott vele, és itt próbál ő alkalmazkodni úgymond a házi rendhez, ahhoz a szokásokhoz, amit ő a családjából, a gyökereiből hozott. Na most a betegségre kérnék szépen. Hogy mit tudhatunk meg itt a betegséggel kapcsolatosan. Itt ugye szembe kerülhet azzal is, nem csak a saját gyökereivel, hanem az érték fogalmával, tehát hogy mi az értékes, és nagyon sok esetben az emberek vagy kapcsolatok azért is mennek tönkre, mert az egyik félnek a pénz a fontos, a másik sokkal inkább az együttlétet szeretné, és nagyon gyakran azért mennek tönkre kapcsolatok, mert nem merik felvállalni a saját értéküket, nem mernek beleállni a saját értékességükbe. Itt, mint ahogy itt is mondtam, hogy ő inkább visszatáncolt a saját múltjához, annak ellenére, hogy hatalmas káoszon megy keresztül, így érzelmi káoszon, erre gondolok. Na most nézzük a halált, arról mit tudhatunk meg. Mi ez a halál napja? Nekem itt most az jött közben, hogy megjárja a poklok poklát azért, mert a jelenlegi átalakulási folyamatában, vagy ahogy a nő az érzelmeit megéli, hatalmas veszteségeket konstatál magában, és megint úgy jött ki, hogy azért, mert itt hátra kellett hagyni a kapcsolatotokat, vagy azért, mert az egy fel nem vállalt kapcsolat volt, és emiatt van itt benne ez a nagy nehézség, illetve nagyon sokan azt hiszik tényleg, hogyha több pénzem lenne, akkor meg tudnám tenni azt, hogy megyek a másikhoz, de ott mindig az van a háttérben, amit az előbb mondtam, hogy ő olyan mintákat hoz a családból, hogy a pénz a biztonság alapja. Holott a pénz az nem jelent alapot, mert el lehet lenni anélkül is, hogyha a két ember összeillik. És itt nem csak arról van szó, hogy a két ember érzelmileg vagy kémia szempontjából jól kijön egymással, sokkal fontosabb itt a lelki összhang és a lelki azonosulás,
ami viszont hát úgy nyilvánul meg, hogy mind a ketten képesek róla beszélni, elmondani a másiknak. De itt, mint mondtam, ő nem meri beleállni ebbe a nehéz dologba, hanem inkább visszamenekül a régi mintáiba, a régi szokásaiba. És a mostani időszakban nagyon sok mindenkinél látom azt, hogy a kapcsolatok, ezek az exek visszamennek még régebbi kapcsolataikba, mert amit itt mondok, hogy visszamennek a korábbi mintáikhoz, mert azt érzik biztonságosnak. Ugyanakkor azt is tudni kell, hogy akik így visszamennek, azok azért is mennek vissza, mert nekik ott még dolgok van. Tehát nem lett befejezve rendesen, amit ott nekik el kellett, tehát amit abból a feladat vagy a kapcsolódásból nekik meg kellett volna tanulni, azt nem tanulták meg, vagy legalábbis nehéznek élik meg, hogy azt, amire rájönnek, akkor azt úgy, azt szerint éljenek, és akkor inkább visszamenekülnek. Ez nem túl jó, a lélek fejlődés szempontjából, amiért születünk, abból a szempontból biztosan nem jó, és nem kapunk érte dicséretet az életünk végén, ebben egészen biztosak lehetünk. És én azt gondolom, hogyha sokkal inkább amikor sokkal inkább az égi irányítást elfogadjuk, akkor az életnek a nehézségeit könnyebben tudjuk megélni. Na de megnézzük, hogy hogyan alakul ennek az exnek és a nézőnek a következő 1-2 hétben a kapcsolata, mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról, hogyan alakul az ő kapcsolatuk, mit tudhatunk meg róla, hogyan alakul az ő kapcsolatuk, hogyan alakul ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben. Hát ezek a családi minták, ezek a hozott családi minták, ezek mondjuk így, hogy továbbra is rányomják a bélyegét erre a kapcsolódásra, ugyanakkor pedig mégis itt van valamiféle remény, ráadásul az időszaknak, a várható eseménynek a középpontjában, olyan, mintha valamelyik, tehát inkább itt mostanáról az exről gondolom, hogy ő ráébredne arra, hogy mi az, ami őt megkötik a szabad szárnyalásában, a szabad gondolati és érzési világában. Most a féltékenységre kérnék szépen. Hát olyan, mint hogyha ő reménykedne abban, hogy a félelmei, hogy nem találkoztok, azok hamisak lesznek, és reménykedik abban is, hogy majd a sors úgy alakítja, hogy mégis legyen találkozás köztetek, ugyanakkor pedig ott van benne az a félelem, az a kétség, hogy de majd megint lesz valami, ami megakadályozza a kettőtök találkozását, ami a kapcsolat helyrehozatalát azt rosszul érinti, amíg a bosszúságra kérnék szépen. Mert a bosszúság azért is van itt, úgy látom, mert hogy ő benne hatalmas a szenvedély, a tűz, és szeretné azt, hogy ez végül is valamiféle kapcsolatban manifestálódjon, vagy abban nyilvánuljon meg,
És itt is megjelenik az, hogy azért van benne hit és bízik benne, hogy ez így is lesz. Tehát a lényeg az, hogy ő nagyon, nagyon erős benne a kémia, nagyon vágyik arra, hogy ennek teret adjon, és bízik benne, hogy ez így is lesz. Úgyhogy kinél ez valahogy meg fog valósulni, de köszönöm, hogy itt vagytok és megnéztétek a videót. Itt mondanám el azt is, hogy csináltam a héten vagy tettem ki a héten egy angyalszámokról szóló videót is, amiben arról beszélek, hogy ugye megjelennek ez a 11, 11, 22, 22-es számok, és akkor ezt hogyan lehet felhasználni arra, hogy a feladatunkat például könnyebben és jobban éljük meg, illetve hogy ezek a problémák, amiket itt megjelennek, azt mi hogyan tudjuk, legalább mi hogyan tudjuk könnyebben átélni, mint ahogy az előbb is mondtam, hogy lehet ezt könnyebb lélekkel megélni, még akkor is, hogyha nem változik meg a körülmény. Nos, ilyenről beszélek, beteszem a linkbe a linket a leírásba, amin eléritek azt a videót, és ott. És ebben a témában majd még tervezem, hogy több ilyen videót teszek ki, már csak azért is, mert én nekem nagyon sokat segít, és remélem, hogy a nézőknek is tud segíteni ez, hogy és nekem van egy olyan mondásom, hogy ártani nem árt, akkor meg lehet, hogy használni fog. Ezen az alapon szoktam én nagyon sok mindenbe belevágni, hogy mérlegelem, hogyha nem árt, akkor hát ha segít, és akkor jelen esetben is akár segíthet is. Köszönöm, hogy itt vagytok, és köszönöm a lájkot, feliratkozást, köszönöm a kommenteket, az, hogy mit gondoltok, ha megírjátok, az nagyon-nagyon szuper, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!